Hála jó Istennek, hogy megérkeztünk, sőt, még nagy szerencsével is jártunk, mert egy szép virágszállat hoztunk a házba, adja a jó Isten szerencsés órába. Ezért dicsőség Istennek az égbe, hogy szerencsésen vihettük nagy munkánkat végbe. Az ifjú párnak mai esküvése váljék testük, lelkük javára és üdvösségére. Istennek nevébe lépünk be a házba, új tagokat osztunk mind a két családba. Hát kedves örömszülők, tisztelt családtagok, kinek szószólója én magam vagyok, mennyasszonyunk, főlegényünk nem mind idegenek jöttek, ők hazajöttek egészen mégsem. Új szülőköz jöttek, új családba lépnek, ahol társuk után családtagok lesznek. Ezért kérik szépen magukat, fogadják szívesen, úgy, mint sajátjukat. Pussáld meg az ügyfületeket, rég se felejtsétek el.